Köszönöm nektek, hogy folyamatosan kerestek kérdésekkel, illetve dobtok fel témákat, amikről infót szeretnétek. Ez az anyag is ezért készült el. Az első érintett témakör az ukrán-orosz háború, azon belül is a magyar katonák kiképzésére gyakorolt hatása, hisz Magyarországon is háborús helyzetet hirdettek, és kíváncsiak vagytok a változásokra. Annó a médiában megjelent, hogy folyamatosan monitorozzák a helyzetet, és az összegyűjtött tapasztalatokat beépítik a kiképzésbe. Utána kérdeztem ismerősöktől, hogy ez miben valósul meg. A válaszuk igazából nem is lepett meg nagyon, hisz nemhogy miben, még csak a mennyire sem valósult meg. Az, hogy levezényeltek embereket az északi határhoz, mert háborús helyzet van, nem hinném, hogy a kiképzés része, ez inkább mondjuk egy ilyen vészhelyzeti intézkedés lehet, vagy annak mondanám, hogy ez valami reagálás legyen a történésekre. Azt azért ne felejtse el senki, hogy a harc megvívása egy komplex dolog, amire napi szinten kellene gyakorolni, jól kidolgozott, megtervezett feladatokat kellene végrehajtani. Szerintem ez nincs meg, de ne legyen igazam. A második témakör a 45/25, azaz a fiatalítás. Természetesen a médiában ez is lement, hogy miért volt erre szükség, és azt kell mondanom, hogy részben egyet is értek. Már rég itt lett volna az ideje, hogy a vízfejeket elzavarják a rendszerből, de ezt kellett volna mondjuk tenni jó pár évvel ezelőtt, és nem egy háborús helyzetben. Ami bántó lehet, hogy a vízfejeken kívül rengeteg szakembert zavartak utcára, akiknek a tapasztalata hiányzik, és egy darabig hiányozni is fog, hisz évek kellenek majd a fiatal állománynak, hogy beérjenek. A terv az volt, hogy a felső vezetőket nyírják meg ezzel a 45/25-tel, azaz betöltött 45 év, és ténylegesen ledolgozott 25 év szolgálat után viszlát van. De fura módon ez másként valósult meg. Elég volt, ha mondjuk valaki betöltötte a 45 évét, annak mennie kellett, ha a parancsnoka úgy gondolta, hogy nem tart rá igényt. Így mennie kellett a rendszerből. Továbbá fura mód, ez lecsúszott a végrehajtó állományra is, és így voltak olyanok, akik nem akartak elmenni, de menni kellett, és voltak olyanok is, akik üdvözölték ezt a dolgot, és örömmel tették szögre a bakancsot. Persze, hogy ebben az ügyben is sok a titok, meg a pletyka, majd az új honvédek jogállásáról szóló törvényből mindenki fog derülni. A harmadik témakör az embert várunk a vasra. A szimpla toborzás mellett most ez a legfontosabb projektje a Magyar Honvédségnek, hogy az új Lynx típusú harckocsira vezetőket szerezzenek. Természetesen fiatalokat várnak elsősorban, igen kimagasló bérért. Ha jól emlékszem, az volt elmondva, hogy bruttó 300 000 forint, ami nettó 551.181 forint, ha a 27%-os áfát is nézzük. Természetesen az állomány részéről ez kiverte a biztosítékot, hisz az ők megbecsülésük és megítélésük csorbát szenvedett. Többen jelezték, hogy öreg katonaként is szívesen jelentkeznek az új technika vezetésére, hisz képesnek érzik megtanulni az elvártakat. Ha a fiatalítás a prioritás, akkor erre nem sok esélyt látok, de ne legyen igazam. Én is támogatom az öregebbek átképzését, hisz eddig is harckocsival foglalkoztak, és úgy gondolom, hogy simán át tudnák képezni magukat, és lépést tudnának tartani az új elvárásokkal. Összegezve a dolgokat, véleményezek. Kegyetlen káosz uralkodik jelenleg a honvédségben, folyamatosan tolják az arcunkba, hogy háborús helyzet van, és ez igényli a változásokat.
ezzel egyet is értek, jöjjenek a technikák, jöjjenek az új fegyverek, jöjjenek az új kiképzési módszerek, amik mondjuk csak részben valósulnak meg. A fiatalítással is egyet tudok érteni, de nem ilyen módon, ahogy ezt végrehajtották. Növelni kellene az állományt, mert kevés a katona. Jobb lenne, ha több fiatal jönne be a rendszerbe, de nem jönnek. Vagy ha jönnek, acélkockák lesznek, azaz altisztek. Gyerekek, mi van a legénységgel? A legénységi állomány ki van öregedve, ki van égve, egyáltalán nincsenek megbecsülve. Miért kell még mindig erőltetni, mondjuk, hogy egy 50 éves meglett lövész katona bugdácsoljon a prérin? Mondja meg ezt nekem valaki. Tudom, hogy erős szavak ezek, de gondoljunk csak bele. Ha nem jön be fiatal, akkor az öregeket nem tudják átcsoportosítani más beosztásba, így nekik kell kommandóst játszani a gyakorló tereken. Nem jó ez így. A bérezést is átláthatóvá kellene tenni, valamint olyan szintre emelni, ami vonzóvá tenni a fiatalság beáramlását, illetve a meglévő állomány megbecsülésének szintje és a motiváltsága is ezzel megnövekedne. Jelenleg ennyit fűznék ezekhez a témakörökhöz. Ha kérdések maradtak bennetek, akkor írjatok rám, vagy sétáljatok be egy toborzó irodába, és ott megkapjátok az aktuális válaszokat a kérdéseitekre. Köszönöm, hogy végighallgattátok ezt a podcast anyagot, legyen szép napotok, és találkozzunk a következő videóban. Sziasztok!